A Nexus közösség túraútvonalakat tervez, tudtuk meg vezetőjüktől, Ökrös Dávidtól. Tagjaik hónapok óta dolgoznak egy olyan túraútvonalon, amelyet még Dobos László polgármesterrel kezdtek el készíteni. A fő célkitűzésük volt, hogy a koronavírus okozta körülmények között is tudjanak a karcagi embereknek kimozdulási lehetőséget adni egészségük megóvásáért. A Nexus közösség tagjaival már hónapok óta dolgozunk egy olyan túraútvonalon, amelyet még korábban Dobos László néhai polgármester úrral kezdtünk el kiépíteni, és alapvetően az volt a fő célkitűzésünk, hogy a koronavírus okozta körülmények között tudjunk a karcagi embereknek egyfajta felüdülést adni, és egyfajta kimozdulási lehetőséget a karanténos időszak alatt, méghozzá úgy, hogy az egészségügyek a megóvását is tudjuk egyúttal biztosítani, és ezen az úton indultunk el, és így itt az a gondolat, hogy egy természetjáró térképet, amely alapvetően a modern digitális lehetőségekre épít, ilyet hoztunk létre. A modern lehetőségekre építve hozták létre Karcagon az önkormányzat korábban kiadott túraútvonalaik digitális változatát, a Kecskeri pusztát és környékét helyezték a túraútvonal középpontjába, és 7 megállóból építették fel az appokat. Karcagon ugye alapvetően már volt az önkormányzat által kiadott túraútvonal kinyomtatott formában, 2001 és 2009-es kiadásokban, azonban egy modern, digitális formában ez még nem létezett, és ezt karoltuk fel így a egyesületünkkel közösen, és alapvetően most a Kecskeri tónak a vidékét, a Kecskeri pusztát helyeztük a útvonalnak a középpontjába, és 7 megállóból építettük föl ezeket a etapokat, és a útvonal alapvetően még két nyereményjáték is társul, hogy a karcagi emberek is minden inkább motiváltabbak legyenek, és mindenféleképpen az egészséges életmódot előtérbe helyező ajándék kossal kerülnek majd átadásra. Hát ezért szeretnék motiválni azt, hogy az emberek ebbe az időszakban minél inkább az egészséges életmód felé forduljanak, még hogyha otthon is kell néha ülniük. Elindítottak egy nyereményjátékot is. Az első nyereményjáték egy selfie feltöltés a Tugráról a Nexus közösségi oldalára. Csatolva a 3 szlogent is. Alapvetően az első nyereményjátékunk egy selfie nyereményjáték, ahol fel kell tölteni vagy a Facebookra, vagy pedig az Instagramra a túraútvonalon elkészült képet, és be kell jelölni 3 hashtag szlogent. Ez az egyik a hashtag Biopeti, a Nexus Karcag, és ismerd meg Karcagot, mely utóbbi a Nexus közösségnek a saját szlogenje. És alapvetően, hogyha ezeket a résztvevők feltüntetik a posztoknál, akkor mi már be tudjuk azonosítani azon a személyeket, hogy ők kint jártak, és akkor részt tudnak venni a nyereményjátékban természetesen ezt követően. És ettől függetlenül is egyébként nagyon szívesen várjuk azokat a képeket, amiket a nyereményjátékon kívül megosztanak, vagy éppen élményeket, mert már több olyan visszajelzést kaptunk egy hét alatt, hogy ők nem szerettek részt venni a nyereményjátékban, ők csak élvezni szerették volna magát a természetet, és azt a közeget, amit ott a Kecskeri pusztában körülvette őket, és számunkra nagyon nagy öröm volt alapvetően, hogy már sikerült ezt a fajta elégedettséget elérnek a karcagi embereknél. A következő feladat jövő évre a Google térképen alapuló térképre telepített applikációval az útvonalat összekötve Karcagot a szomszédos településekkel, látnivalókkal. Hát alapvetően, hogyha maga a túraútvonal a végéhez fog érni, akkor összegezni fogjuk az addig elért eredményeket, és már eddig is 6 támogatóval tudunk szerencsére büszkélkedni, és további 5 tárgyalásos folyamatban van a szponzorokkal, és hogyha minden jól megy, akkor őket meg is tudjuk tartani, és a jövő évre ezt a Google térképen alapuló térképet át tudjuk építeni egy applikációba, amely későbbiekben már nem csak Karcagváros területén, hanem a szomszédos településekkel összekötve, és akár tud ma a turisztikai látványosságot adni az ellátogató emberek számára. Egy Nexus tortát is szeretnének megalkotni a szervezet tagjai. Az alapítvány létrehozásában is gondolkodnak. A református gimnáziummal kötött megállapodás értelmében szeptember végén 6 hetes ingyenes képzést, tréninget indítanak a fiataloknak. Amellett, hogy a túra útvonalat is fejlesszük, a gasztronómia irányába is elmozdulunk, hiszen létre fogunk hozni majd egy Nexus tortát, ami alapvetően majd helyi kereskedőnél le majd a későbbiekben érdeklődni utána, és megkóstolni, valamint a későbbiekben gondolkozunk alapítvány létrehozására is, hogy nagyobb volumenben tudjuk támogatni a projektjeinket, hiszen rendkívül nagy érdeklődés övezi közösségünknek a munkáját. Ezt igazolja a református gimnáziummal való együttműködés,
képzésünk is, ami majd szeptember végétől veszi kezdetét, egy 6-7-es képzési program keretén belül, amely most első körben egy önéletrajznak az írásával, állásintő tréninggel egybekötve fog tudni megvalósulni, ami alumni programmal fog a végén majd zárulni, hogy aki szeretne a önfejlesztést tovább folytatni ingyenesen, és a hallgatóival tanulni jobb viszont függetlenül megvalósítani, akkor legyen rá lehetősége, és nagyon nagy hangsúlyt fogunk fektetni arra, hogy az iskolai kereteken belül elsajátítandó tudás mellett soft, illetve hard skill-eket tudjunk átadni a fiatalok, illetve a velünk kapcsolatba kerülő emberek számára, és emellett a gyakorlatorientált gondolkodási tudást tudjuk elsajátítatni velük, hiszen több gyakorlatorientált szakember is részt venni ezeken a képzéseken, mint előadó, köztük például német-magyar piacon is jártas könyvvizsgáló.